Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel. Történt-e vele valami itt az ünnepek alatt, vagy egyáltalán mi a helyzet vele? Találkoztatok-e? Vagy nem találkoztatok? Nem is tudjátok, hogy mi van vele? Hát akkor most kiderül. Szóval megnézzük. Aki személyesen szeretné, hogy megnézzen neki, ugyanígy videó van, ott a leírásban megtalálja a linket, ahol kérhet ilyet, úgyhogy pont ugyanilyenre csinálom meg, csak ki kell választani, hogy milyen fajtát. Jó, akkor lássuk, hogy ez a szeretett személy, akinek az energiája most ide érkezik, ő vele mi van, mit tudhatunk meg róla, mit gondol, hogyan él, mi történik vele éppen, mi az, amit tudhatunk. Az jött, ahogy raktam ki, hogy elhagyta a szerencséje, vagy legalábbis ő úgy éli meg, hogy ő most minden, az ág is húzza konkrétan. Őt még az ág is húzza most, mert hogy minden valósul el, minden rosszul sikerül, ezért aztán azt se tudja, hogy mit csináljon. Az anyagiakban is nagyon nagy változások vannak folyamatban, vagy éppen történések vannak ott is, de hogy az is lehet, hogy az anyagiakhoz való hozzáállásában, de akkor mindjárt meg is kérdezzük, hogy akkor ez itt mit jelent a halál, mi ez a változás itt az ő életében, mitől fél. Hát bizony lehetséges, hogy az anyagiakban az van a háttérben, az anyagiakkal kapcsolatos változásának a hátterében, hogy nagyon fél attól, hogy kedvezőtlenül alakulnak az anyagi dolgai. Lehetséges, hogy pontosan ő maga manifestálja ezt a kedvezőtlen változást azzal, hogy állandóan ezen jár az agya, hogy nem sikerülnek a dolgok, meg nem így mennek, meg nem ez, meg nem az, meg nem az. Szóval, hogy mindig a negatív dolgokra fókuszál, és ezzel könnyen meg lehet, hogy ő az, aki bevonza azt, hogy tényleg nem jó irányba haladnak a dolgok. Bár az én meglátásom szerint mindig olyan irányba haladnak a dolgok, ahogyan kell, még akkor is, hogyha ez nekem nem tetszik, mert én csak egyszerű kis ember vagyok, aki nem látom a mindenségnek a tervét, nem látom azt, hogy nekem milyen életfeladatot kell teljesíteni, nem látom azt, hogy mi az, amit meg kell tapasztaljak ahhoz, hogy majd egy 10-20 év múlva egy döntéshelyzetben ott is akkor pont azt a döntést hozzam, tehát azért itt ilyen nagy nyácmák vannak a háttérben, és ezt mi nem látjuk át, még a kártyák sem mutatják meg. Tehát azt megmutatják, hogy most ezt így át kell élni meg, hogy ennek például lehetnek ilyen lelki háttere ennek az egésznek, de hogy majd mikor lesz erre szükség, na hát azt végképp nem tudjuk. Ehhez mi nem vagyunk elég nagyok. De ő ilyesmi gondolatokkal küzd, illetve nem ilyen szempontból éli meg, na ezért érzi, hát mondjuk úgy, hogy tragédiának, meg annak, hogy az élet aztán elhagyta őt a szerencse, meg a sors, az kegyetlenül bánik vele. Na és akkor nézzük a katonatisztet. Hát amikor
amikor nem az életfeladatunknak, a sorsfeladatunknak megfelelő úton járunk, amikor már tudjuk azt, hogy belülről is nyomaszt egy-egy helyzet, és ez lehet munkahely, lehet párkapcsolat is, akkor jelez a sors különböző módokon. Például az, hogy a munkahelyen elkezdenek olyan dolgok történni, ami kifejezetten nem szeretünk, elkezdik leszólni a munkánkat, elkezdenek olyanokat mondani ránk, ami akár a kollégák, ami nem igaz, ami bánt, sért bennünket, és ez mindegy ilyen figyelmeztetés, hogy haló, itt valami nem jó. És általában nem biztos, hogy a munkahellyel van a probléma, hanem emögött komplexebb problémák húzódnak meg, és itt ezekből a lapokból pont ezt érzékelem, hogy a munkahelyen is neki már jó ideje ott vannak ezek a nehézségek, sőt, ezek már nagyon megértek arra, hogy ő változtasson, de mintha ő nem akarna változtatni. Úgy az az érzésem ebből, hogy határozottan tudja, hogy neki változtatni kell, de például az asztrológiában van az, hogyha valakinek ilyen dominánsak a fix jegyek, tehát az állandó minőséget képviselő jegyek, akkor ő nagyon nehezen tudja megváltoztatni, és ide tartozik a komfortzóna is, mert hogy egy munkahely ugyanúgy a komfortzónába tartozik. Tehát van, aki azért megy el mondjuk az első vagy második munkahelyéről nyugdíjba, mert hogy ő alapvetően képtelen arra, hogy ő elképzelje egyáltalán azt, hogy más munkahelyen dolgozzon, nem hogy még meg is változtassa. Tehát így, és itt ilyesmit érzek, ilyen nagyon nagy ellenállást a változással szemben való ellenállást, na így, és itt meg két változást lap is van, és hatalmas félelmek vannak benne mindenféle változtatással kapcsolatban. A bíróra is kérnék szépen. Hát bizony, mert hogy itt megjelent nála is a szívének hölgye, mint ahogy nálad is megjelentő, mert itt vagy és nézed, és ez mindenképpen változtatást igényelne. És most erre érzem válaszul, hogy a szívének hölgye miatt kellene neki ezeket a nagy változásokat meglépnie, de egyelőre nem. Tehát nem az látszik. Egyelőre az látszik, hogy ezzel küzd, illetve hogy úgy éli meg, hogy a sors az jól elbánt vele, és nem azt, hogy ő maga képtelen a változtatásra, hanem hogy miért kell ilyen sokat változtatni. Miért nem lehet csak úgy, hogy minden megmarad is, és akkor hogyan? Szóval, hogy így félig tudja a mondatot, hogy mi nem lehet úgy, hogy minden megmarad, és a másik felét meg nem tudja befejezni, mert ha minden megmarad, és akkor abba még beilleszteni a szívének hölgyét, vagy a szívének választottját, azt már ő maga sem tudja elképzelni. Szóval itt határozottan ezt érzem, hogy ő annyira nem akar változtatni, de annyira szeretné ezt a személyt, akit ez jelent. Ez ilyen nagy ellentmondást okoz benne. Hát igen, ez a döntés problémája, ez nagyon nehéz, akinek ilyen hangsúlyos a döntés megtanulása az életfeladatában, a sorsfeladatában, az életfeladatban annak, aki mérleg, az asztrológia szerint horoszkópjában a mérleg az domináns, neki a döntés meghozatala, és az nem megbánom, meg nem átgondolom újra, hanem egy határozott döntéshozatali képesség
meghozatala az nagyon fontos, ez így akkor életfeladat, de sorsfeladatként is lehet, hogy ne próbálja állandóan elodázni a dolgokat, vagy olyan döntéseket hoz, amivel aztán csak még nagyobb bajt hozott a saját fejére, és most ő neki ezzel kell szembesülni. Na de akkor megnézzük, hogy ha már kijött az, hogy szívének választottja van, akkor te vagy-e az, mint néző, te vagy-e az a szívének választottja. Úgyhogy lássuk azt, hogy most arra kérnék szépen, hogy ennek a szeretett személynek milyen gondolatai vannak a nézővel kapcsolatosan, hogyan gondol rá, mit gondol felőle, milyen gondolatai vannak ennek a szeretett személynek a nézővel kapcsolatban, vagy a nézőről milyen gondolatai vannak. Hát azt látom, hogy tehát, hogy nem vagytok együtt, távolságban köztetek, és hogy ez a távolság, ami köztetek van, az vajon elég-e ahhoz, hogy megmaradjon a kapcsolatotok, elég-e a múlt örömei, a múlt szépségei, amit megéltetek együtt, elégséges-e vajon az, hogy mondjuk kitartsál mellette, és hogy a kapcsolatotok megmaradjon, de ez nagyon nagy kétségeket, félelmet ébreszt benne. Ugyanakkor azt is látom, hogy pontosan emiatt a félelmek miatt sok mindent igyekszik átgondolni. És mint az előbb is, ahogy kijött, hogy ő nem akar változtatni, de megjelenik a szíve választottja az életében, a gondolataiban újra és újra, az is arra ösztönzi őt, hogy merüljön el a saját világában, a saját belsejében, és gondolja ezt végig, hogy például, hogy mit áldozna fel azért a szeretett szívszerelméért, aki ott megjelent, mi az, amit ő feláldozna. No, és akkor nézzük a féltékenységet, hogy itt mit tudhatunk meg itt ezekről a félelmekről. Hát azt, hogy vajon kitartasz-e a szomorúságod ellenére is, a lelki elköteleződésed mellett, vagy olyan nagyra nő benned ez a távolság miatt a szomorúság, hogy aztán hátat fordítasz te is neki. Szóval itt a kétségeit látjuk, és akkor a bíróra kérnék szépen. Még így a kétségekkel kapcsolatosan. Mintha azt mondanák itt a lapok nekem, hogy elégséges-e a szenvedély, a találkozásotok, ahogyan eddig volt, az elégséges-e egy tartós kapcsolathoz, vagy lehet, hogy akkor az már nem lenne olyan varázslatos, mint ahogy most megéli, vagy emlékszik rá, amiből most így az erejét, meg meríti, meg a múltnak a dolgaira visszaemlékszik, és abból táplálkozik valamilyen szinten ilyen örömmel és boldogsággal, és akkor az ajándékra kérnék, hogy arról mit tudhatunk meg. Olyan, mintha ez a múltbeli dolgok felidézése, vagy a közös dolgaitok felidézése, az azt gondolná, hogy az nem tesz jót neki, hogy az nincsen rá jó hatással, ha újra és újra ezen gondolkodik, mert hát valószínűleg azért, mert hogy akkor a hiányodat az sokkal jobban érzi, és
és akkor még inkább ott van benne ez a bizonytalanság, ezek a félelmek, tehát ezt felerősíti, és akkor még az özvegy férfire kérek, mert azt látom, hogy ezt így nem szereti. Ja, hát igen. Ja, hát igen. Szóval kell neki ezen dolgozni. Tehát nem véletlenül vannak így ezek a dolgok, mert ez amit az előbb láttunk, hogy ő ottan nem akar kimozdulni, nem akar változtatni, ő nem akarja felülvizsgálni az életét, nem akarja a dolgait megváltoztatni, se a munkába, se veled kapcsolatosan, viszont itt az állandóság lapjával és a házzal az azt jelenti, hogy neki muszáj ezzel foglalkozni. Ezt, mint ahogy az előbb is már én azt érzékeltem, itt határozottan ez jön, hogy neki ez a sorsában van, ő ezt nem tudja elkerülni. És lehet húzni, vonni, amíg ő ezzel nem néz szembe, addig fogják szorítani a hurkot a nyaka körül, de nem ez jelent meg, csak nem tudtam másképp kifejezni, mert képileg az jelent meg, amikor van az a kínzó eszköz, hogy kezét, lábát kifeszítik kötéllel, és két irányba húzzák, tehát olyan szétszakasztósra. Ez jött így. Tehát, hogy ő azt érzi egy idő után, hogy szét akarják, nem szétfeszíti, hanem szétszakítják, széthúzzák az ellentétes erők, és ő nem tud ezzel mit kezdeni, és ez addig fog menni, ameddig a sors meg nem elégeli, és nem ő, vagy hát ő annyiban tudja majd, hogy kegyelemért könyörögne, akkor fog neki megkegyelmezni a sors, amíg be nem látja, hogy a hitével kell tovább mennie, mert nem az ego az fogja megoldani a problémáit, hanem az érzései és a hite. És itt most határozottan ezt érzem ebből a képből, amit így megjelenítettek nekem, hogy egy sötét pincében kifeszítve van, tehát, hogy nem látja a kiutat, nem lát fényt maga körül, csak a fájdalmat érzi, a szétszakítottság érzését, azt, hogy ezt éli át, és ebből neki csak az a kiút van, hogy kér, kegyelmet kér, megváltást, és az alázat révén, a hitének, az alázatának a révén jut majd oda, bármit követett is el. Ez most így nem a veled kapcsolatos gondolatai, ez csak az ő érzéseit érzékeltettem most, hogy ő ilyen nehéz perióduson megy keresztül, és ez mondjuk nem te tőled van, te vagy hozzá az égieknek az eszköze, mondjuk így, hogy őt ilyen nehéz érzések és gondolatok járják át. De akkor megnézzük, hogy milyen érzések járják át veled kapcsolatban. Tehát ez a szeretett személy mit érez a néző iránt, milyen érzései vannak vele kapcsolatban. Mit érez iránta? Újra és újra fellángolnak benne a vágy hullámai, érzései, újra és újra felerősödik, és ez megint oda jut, hogy mondjuk átkozza a sorsot, tehát hogy ez jön, hogy minek kell ez, miért csinálják ezt vele, miért, tehát hogy így nem akar ő ezzel foglalkozni, nem akarja ő elismerni, hogy ő az, akinek változtatni kellene, ő az, akinek át kellene gondolni, mert itt megint az jött ki, hogy nagyon vágyna arra, hogy veled legyen, nagyon vágyna egy stabil dologra veled, érz a vágyainak a beteljesülésére veled, de
Hát ehhez előbb a sorssal ki kellene neki egyezni. Na és akkor megkérdezzük, hogy mi az itt a szerencse? Mi ez a szerencse itt? Mit akar tőle a sors? Mit akar tőle a sors? Mit veszítsen el? Igen, nagyon-nagyon szép választ kaptunk, mert azt mondja a lap, hogy mindent, amit eddig hitt, amit ő eddig gondolt, azt úgymond ki kell dobni az ablakon, azt mind el kell felejtenie azokat a hitmintákat, azokat a viselkedési dolgokat, ahogyan eddig ő összerakta az életét. Lehetséges, hogy ő például eddig, hát a kényelmét előnyben részesítette mondjuk a jövedelemmel, vagy a keresettel, és akkor most azt mondja neki a sors, hogy ez így nem lesz jó, tehát, hogy tenned kell. És a kényelembe az is bele tartozik, hogy inkább kevesebb fizetéssel járó munkát vállalt el, csak hogy ő lazábban élhesse meg a munkát, ne legyen olyan szigorú követelmény, vagy ha úgy adódott, akkor nem ment be, tehát, hogy nem egy olyan munkahelyet keresett, ahol fegyelem van, és nem hiányozhatsz, és ha késel 5 percet, akkor már leveszik a fejedet, leordítanak. Tehát, hogy ő ezt így beáldozta mondjuk a fizetség árán, de ugyanilyen analógiában beáldozhatott mindenfélét. Tehát, hogy például olyan kapcsolatokat keresett eddig, ahol ő megengedhette magának azt, hogy ő más utakon járjon, ahol megengedte magának azt, hogy ő akkor jelentkezik, amikor akart, és akkor lehet, hogy te meg eljutottál már oda, hogy azt mondod neki, hogy na, tehát én ezt én így nem fogadom el, úgyhogy légy szíves, ezentúl ezt velem ne csináld, és ez ő neki nagy problémát okoz, ez neki nagy változást kellene véghez vinni magán, de ezért mondja, hogy őt a sors az úgy jócskán veri, és itt meg a váratlan örömre kérnék, hogy mi az a... Rendszeresen gondolkodik azon, hogy hogyan tudna veled kommunikálni, hogy hogyan tudna ezt így elmondani, hogy közben ne okozon neked szomorúságot, és ebből megint azt érzem, hogy ő nem akar változtatni. És meg a vágyra is kérnék szépen, hogy lássuk, hogy mennyire erős, igen. Nagyon erősek a vágyai irántad, de még ez megint azt érzem, hogy még azt gondolja, hogy ez nem elég ahhoz, hogy párkapcsolat legyen köztetek. Vagy hogy hosszú távra ez a vágy, ez nem elégséges. És amikor ilyet mond, akkor ezt tudni kell, hogy emögött az ego van. És mindannyiótokban van ego, és mindannyian küzdötök vele, mert ha nem így lenne, akkor nem azt mondanátok, hogy én dolgozom magamon, és nekem, hogy én tudom, hogy hogyan tudok segíteni rajta, mert akkor már ezen túl lennétek mindannyian, akkor tudnátok azt, hogy senki nem tudunk segíteni, ha ő nem akar. És azzal, hogy elmondjuk neki, hogy mi az, amit tenni kellene, meg mit látunk, az valójában nem, ha ő nem kéri, hogy segítsél, vagy mondd meg, hogy mi van velem,
ha nem így fogalmaz, hanem mindenfélét mond, akkor ha nem így direktbe kéri a segítséget, akkor az bizony nem is hatásos, hanem pontosan visszafele sül el. Úgyhogy itt az ő egójával kell neki megküzdenie, mindannyiunknak egyébként, mert ott van bennünk a kis ördög, a kis ego, aki nem szeretné, hogy mi változtassunk bármin is. És ez mindenkiben ott van, ez a változtatás. Nem szeretné, hogy te megváltoztasd a gondolatodat, nem szeretné azt, hogy ő bármin az életén változtasson, és ez mindenkire egyformán érvényes. Ez az, amikor már elkezdünk az egóval együttműködve, illetve azt megváltoztatni, na az az önmunka. Azt viszont egyedül csak már megalapozás után lehet csinálni, addig meg ő győz, már mint az ego. És ő még itt tart. Még itt tart, hogy ez megint, ahogy ezt látja, hogy bármilyen nagy is benne a vágy és a szenvedély utánad, az még nem elég alap arra, hogy közöttetek hosszú távú kapcsolat jöjjön létre. Az azt jelenti, hogy győzött az ego, ha van a kifogás, hogy miért nem, a kifogások az mindig az ego győzelme. Mindig. Minden kifogás. Az is, hogy miért várok itt, például, hogyha valaki 6-8-10 éve vár egy kapcsolatra, vagy arra, hogy majd a szeretett kedves mondjuk jöjjön, az azt jelenti, hogy ez egy kifogás, hogy én miért nem akarok máshova menni, miért nem akarok magamon megvizsgálni azt, hogy ki vagyok én, hogy valakire 6 évet rápazaroljak, vagy 8-at. Miért csinálom ezt? Ez nem normális, ez nem természetes, nem azért születünk, hogy itten fecséreljük az életünket, és ha ennyi időt eltékozlunk erre például egy bárkire, vagy egy kapcsolatra várásban, akkor annak az lesz az eredménye, hogy amikor a sors így megelégeli, akkor a következő feladatra, mert tovább lendít, így meglök, akkor a következő feladatra már nem lesz 6-8 évünk, hanem az 1-2 év alatt, 1-2 hónap alatt úgy át kell menni. Amikor egyébként lassabban is tehettük volna, és akkor kíméletesebben, és azt viszont nagyon nagy fájdalommal fogjuk megélni. Tehát, hogy így én azt tapasztalom, illetve nem csak én, hanem azt látom másoknál is, hogy akiket így meghallgatok, megnézek, hogy mindenki erről beszél, aki így belelát már ennyire a dolgokba, hogy lehet egy ideig elodázni a feladatokat, a döntéseket, és ezzel kezdtem a döntéssel, és most ugyanide jutottam, hogy el lehet odázni a döntéseket, de hogy aznak meg lesz a böjtje, az is biztos. És itt ő ezt csinálja, és láthatólag ő megint csak a döntést halogatja, kifogásokat keres, hogy mit, miért nem, és ilyen esetben az én véleményem szerint az egyetlen járható út, hogy akkor azt mondani neki, hogy jó, akkor én nem várok. És hogy nem fog jönni, akkor nem a te párod. Ezt viszont el kell fogadni, és ha akármennyire is gondolja így az ember elmével, ha nekik nincsen együtt dolga a sorsban, ez nincs megírva, akkor csak a szenvedést húzzuk el. De megnézzük, hogy akkor ez a szeretett személy mit fog csinálni a következő néhány napban, fog-e hozzád jönni, változik-e végre a hozzád való hozzáállása, akar-e tőled valamit, tehát hogy a kérdés akkor az, hogy ez a szeretett személy hogyan fog közeledni, vagy nem közeledni, szóval tenni, mit fog tenni a néző irányába a következő néhány napban. Ez a kérdés, hogy mit fog tenni ez a személy
a néző iránt a következő néhány napban, egy hétben. Tudja, hogy ez téged elszomorít, tudja, hogy ez számodra problémát okoz, viszont a körülményekre hivatkozva azt hiszem, hogy ő nem fog határozott lépéseket tenni, de akkor megkérdezem, hogy mit jelent itt az özvegyasszony, hogy fog-e ő tenni, jönni, beszélni, bármit. Elképzelhető, hogy az érzései mégiscsak erősödni fognak. Elképzelhető, hogy a sors az megrángatja kicsit érzelmileg, különösen, hogy most a következő napokban olyan energiák várhatók, amelyik kifejezetten erre irányul majd, hogy nézd már szembe magaddal, nézd már szembe az érzéseiddel, nézd már, hogy eddig mit csináltál, és miért úgy viselkedtél, ahogyan, és nézd már meg, hogy mit csinálsz magaddal, mit okozol magadnak azzal, hogy ezt csinálod. Szóval, és akkor itt látható, hogy ő azt tudja, hogy nem csak magának, hanem neked is szomorúságot okoz, és itt a veszteségre kérnék szépen. Amit a vágyainak a vesztesége, tehát, hogy itt azt mutatják, mint hogyha ő neki meg kell tapasztalni azt, hogy nem teljesülnek a kívánságai, nem teljesülnek a dolgai, megint anyagi veszteséget mutatnak az anyagiaknak az apadását, de ismét itt az látható, hogy ez azért, mert itt megint szorítanak egyet a kötelen, ami anyaga köré, vagy az élete köré fonódik, mert hogy a sors rá akarja venni. Úgy látszik, hogy a döntésnek az ideje nagyon-nagyon közeleg. Tehát ő neki most már nem nagyon van ideje arra, hogy húzza tovább a dolgokat veled kapcsolatosan, hanem mondjuk úgy, hogy szint kell vallani, de leginkább magának első körben, és aztán utána jöhet te. Hát nem tudom azt mondani, hogy most jó hír érkezik nektek, hogy jönni fog, meg beszélni fog. Lehetséges egy olyan szeretett személy, aki feladja ezt az ellenállást, amit itt láttunk az elmúlt percekben, hogy ő ellent mindennek. Lehetséges, hogy aki megtörik, és akkor ő hajlandó a kegyelemért kegyelmet kérni, és az égiek segítenek is rajta, és akkor lehetővé teszik azt, hogy ti találkozzatok. De itt inkább az ellenkezőjére fogadnék, ha fogadni kellene. Úgyhogy ezt látjuk most. Minden esetre az biztos, hogy érzései vannak, és nagyon küzd vele. De leginkább ugye az egója küzd, és nem az érzésekkel küzd, hanem az egónak a megzavarázása, a feladat most. Ezt én úgy gondolom, hogy az egónak és a léleknek egyensúlyba kell kerülni, és tulajdonképpen az a feladatunk, elsődleges feladatunk, hogy ez megtörténjen, mert utána, amikor megtörténik, legalábbis én nálam biztos, hogy így működött, hogy amikor rájöttem, hogy az ego az mit csinál, akkor utána már mindent könnyebb volt elfogadni, mindent könnyebb a sorsunkat, az életfeladatunkat, és akkor már képesek vagyunk beleállni az áramlásba, a flowba, és már nem akarunk küzdeni ellene. És egyfajta elfogadással vagyunk, amit hoz az élet. Na, ezt akarják tőle is
kicsikarni az égiek, és ha te itt vagy, akkor lehet, hogy nálad is ez felmerülhet problémaként, érdemes elgondolkodni rajta, hogy ti mennyire tudjátok beleengedni magatokat, és mennyire fogadjátok el az élet nehézségeit, vagy hasonlóan küzdötök meg azzal, és kifogásokat kerestek, hogy mi miért nem működik. Ha ezt megírjátok a kommentben, nagyon hálás vagyok érte, mert hogy akkor is látom, hogy hogyan van, újabb tapasztalatokat is szerzek e téren is, úgyhogy azt nagyon köszönöm. Ha egyéni kirakást szeretnétek a saját életetekre, illetve tanácsadást, akkor ennek a leírásban megtaláljátok a linkjét, hogy hol kérhetitek és hogyan, és köszönöm a lájkot, köszönöm, ha feliratkoztok, emlékeztek, a 5500 az hamarosan feliratkozó, az hamarosan elérjük, és amikor elérjük, akkor előrukkolok valami kellemessel, számotokra kellemessel, úgyhogy már csak néhány nap, illetve láttam már olyat, hogy egy nap alatt megtörtént, ez rajtatok múlik, úgyhogy addig viszont, amíg nem találkozunk, mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!